Sziasztok! Attila vagyok a Musca Detailing-től, és hogyha nincs idő elvinni egy kozmetikába, aminek fix helye van, de viszont szeretnéd azt, hogy az autó az mindig tiszta legyen, és jobban szeretsz utazni vele, akkor keres nyugodtan, mivel az én autókozmetikám van, mint ahogy látod is, itt az autóval akárhova meg tudjuk neked csinálni, itt a Tesco parkolóba, akár ha tömblakásban laksz, mint például itt ez, ami mögöttem van, vagy legyen az bárhol igazából itt Komárom, Esztergom megyébe, bárhol házhoz tudunk menni, udvaron. Vagy ha éppen az ipari parkban dolgozol, akkor napszaknak bármelyik időszakában eljövök az autódért, ezt megcsinálom neked, kitisztítom, kitakarítom, leápolok, aztán mire te végzel munkába, addigra én visszahozom neked, és neked semmi dolgod nincs azzal, hogy azzal baj, hogy fogsz eljutni. Mert mire végzel a munkába, addigra én visszahozom neked, aztán akkor neked csak élvezed kell a tiszta autód. Bármi kérdésed lenne, akkor azt privátban megteheted, vagy a telefonszámon. Az, hogy ezeknek a szolgáltatásoknak mennyi az ára, illetve minden, amit tudnod kell a kozmetikáról, az a muscadetailing.hu-n megteheted, le lesz majd írva a linkje az is a megjegyzésekben.